Álljál a sötét oldalra, ifjú padra. Egyszerűen azt a tűzően. Én vagyok az apád. Jó van, legalább. Ketten uralhassuk az egész világot. Még az uralkodót is legyőzhetjük. A kurva anyád! Azt mondtam, de olyan növő, hogy hát. A kurva anyád! Nem is félretek? Leszarlak, Potter, nem fizetsz, hogy még. Összeged össze a hallgatom. Nem fizették gyerektartást! A kurva Jaj! Na de Szabi. Szabi, ez a te hibád. Jó, Szabi! Ebből szarva semmit nem látok, kell a szemed. Nem. Gondoltam már meg. Süpade van. Esetleg egy vasárnap, érted? Nem. Nem gondolom meg, itt a Szavadatlan vagy. Basszám, ettől még egy fáj! Jó van hozzá, ha nem, hát nem. Ha hozzá, nem így kell csinálni, te barom. Jó, de András, alatt most menjék ki, most kihúzunk, jó? Mert megköszönjük. Na, oké. Menjünk eltemetni. Dobd ki ezt a egyes kéket. Húzzatok ki, hallod? Aj, de kurva nehéz. Gazán a hiányzott. Húzzál ki, vagy kiadtad, hallod? Húzzál még. Vidd a koszolra. Húzzad már erősebben, legyen kell a lábos, hallod már. Húzzad már erősebben. Húzzal a szakvétel a múltádról. Gyere a te is! De mit csinálsz? Megölted el a... Nem egy ilyen. Megszegülötted. Ahol hogy ott a... Vége.